Sok szeretettel köszöntünk benneteket, ez a Robotex Hungary szabálymagyarázó videója, Koreb Balázs vagyok, és a Robot Wheels kategóriáról lesz most szó. A Robot Wheels kategória 2025-ben egy új kategória, 2025-ben a Robotex International 25 éves jubileumára hirdette meg ezt a különleges új kategóriát, ami tulajdonképpen több korábbi versenynek az ötvözete, így is lehetne tekinteni a dolgot. Miről van szó? A Robot Wheels versenyre nincsen megszabva, hogy milyen típusú kontrollerrel, vezérlővel indultok, így hozhattok Lego elemet, mikrobitet, Arduinót, amit szeretnétek. Viszont a robotnak a mérete korlátozott. 20x20 centibe kell beleférnie, és maximum 1 kg ösztömegű lehet. A robotoknak egy előre megadott versenypályán kell végigmenni, a pályát a helyszínen fogjátok megismerni, tehát ezt nem fogjuk előre föltenni, így arra kell készülnötök, hogy egy akármilyen pályát tulajdonképpen teljesíteni tudjon a robot. A robotnak egy olyan pályán kell végigmenni, aminek fala van. A pálya szélessége 30 cm-től akár a 100 cm szélességig terjedhet, a legszűkebb helyen is 30 cm szélességgel tudtok számolni. A falak magassága 12 plusz-minusz 3 cm. A pályán lehetnek ezen kívül különböző érdekes akadályok, úgy mint lyukak. Ezek maximum 4 cm mélységűek és 4 cm átmérőjűek lehetnek. Illetőleg külön izgalmas adalék, hogy a pályán elhelyezkedhet úgynevezett loop, amikor is a robotnak 360 fokot körbe kell mennie. Ebben az esetben a loopnak a kezdetét egy zöld csík fogja jelezni, a végét pedig egy piros csík. Hogyan fogjuk mérni ebben a versenyben a robotok teljesítményét? A pálya szakaszokból áll, itt találhatók a már említett akadályok. A kvalifikációs szakaszban 5 perc áll rendelkezésre, hogy ezen 5 perc alatt a lehető legtöbb pontot teljesítsétek. Az a csapat, aki tudja teljesíteni a teljes pályát, az megkapja a maximum pontot, és ebben az esetben a legjobb idő fog számítani. Tehát, hogyha van egy olyan csapat, amelyiknek a robotja kétszer, háromszor, vagy akár többször is körbe tud menni a pályán, azaz teljesíti a maximum pontot, és egy másik csapat is ugyanezt meg tudja tenni, akkor az fog előrébb végezni, amelyik mindezt rövidebb idő alatt teszi meg. A kvalifikációból, ahol 5 perc áll rendelkezésre, a legjobb 5 csapat jut tovább a döntőbe, itt pedig 3 perc áll rendelkezésre, hogy ezen idő alatt a lehető legtöbb pontot, illetve a maximum pontot teljesítő csapatok a lehető leggyorsabb köröket érjék el. És hogyha fölkeltettük érdeklődéseteket a Robot Wheels iránt, akkor fontos, hogy tudjátok, hogy egy korcsoportban rendezzük meg ezt a versenyt, a 14 év feletti korcsoportban. Ez azt jelenti, hogy akár egy fő nevezhet 14 év felett, vagy hogyha 2 fős csapatban neveztek, akkor legalább egyik csapattagnak 14 évnél idősebbnek kell lenni. És jó hírünk van, mert a Robot Wheels kategóriában is, aki megnyeri a versenyt, ott lehet a Robotex nemzetközi döntőjében, és képviselheti Magyarországot. Várunk benneteket a nemzeti döntőben, a Robotex Hungaryn.